később dobja meg, teszi, megfogja a másikat. Ránt egyet. Hát igazán nem. De ez... Most az ugyanból mi lesz? Az ott nem fog maradni. Mennyire akad meg a fűbe? Azt nézem. Nem fogja húzni a géped, az gyönge. Föltépi, mint a szalsz, figyeld meg. Hát ez kizárt dolog az, hogy főhúzza. Ó, már nagyon jó, küldöm is. Szerintem ez hosszabb mozdogra kéne. Szerintem csináljátok neki egy dobbantót! Ilyen dombró kellene. Hosszabb mozdogra kéne engedni. Zsali! Onnan a dombró kellene, nem? A dombra fölteszitek. Persze, lejtővitorlázzunk. Nem? De onnantól már levegőben van ez is. Hát azért mondom. Levegő van már. Elfogom. Ja. Mindenkinek hosszabb mozdogot kötnék. Videókon úgy hosszabbnak kötnék. Van még ami? Én még kötnék hozzá egy 5 méter. Annak hosszan lenne neki állványa, azt a kerekei. Az meg. Nem ér, hogy Hát ha volna azon egy motoros szükségén, hát még hozzám volna. Te azt nagyon aranyos vagy. Hát a vállalkozók és emberek vigyék előre mindig a világ. Hallottad? Kössetek le először is hosszabb mozdogot. Figyelj! Beszállsz az Opelba. Ilyen az Opel? Kezdjük ott, nem az Olié? De... Opel, ami nem kop el. Családban marad. Na hogy legyen bakker? E pedig csak úgy kell, hogy én is eldobom, meg te is eldobod. Ez másképp nem fog menni. Gyerünk, mert merül az akkumulátor. Szerintem ez másképp nem. 3-ra el kell dobni mindkettőtöknek. Utána tudjátok, hogy a levegőbe ki merre fordul? Megbeszéltétek? Azt mindenki Mi hogy ti szólta. balra, utána meg tök jobbra? Hallod? Zoli, nézd már meg, hogy leold egyáltalán. Persze, hogy hát ez alap. Azért nézd meg szerintem. Feszítsétek meg azt. Nagyon fasz. Ez alap. Valami kendőt kössetek rá, hogy megtaláljátok. Megvan. Állni felejtsd, hogy talán ne 3 dézi, mert fölteker a légcsavarra, Dami. Á, sose. Így már. Ez az enyémről esett le. Mit találtál? Extrámú valami. Az a gebb az, hogy utána nekem futnom kell, meg irányítani, meg minden szar. Az élet kemény. Azért valahogy tegyetek már ti is az ügyért. Én teszek, látod? Szurkolunk Ezt mindannyian. tényleg elhagytad. Keményen. Valami darabja. Csak szurkoló vagyok. Ez kevésbé fog fájni. Fúj. Istenem, csak működjön. Ezt is mind felveszek. Mi? Nyilván gondoltam. Na, legalább egy valamit beszéljünk meg, balra fordulok, jó? Jobbra. Jobbra. Szerintem inkább jobbra. Jobb ötlet. Kocsiktól messzire. Arra akar- tőltel fele menjetek inkább. Nem akartok ilyet átvenni, ugye? Meg egy eladó ám. Na, ezt tudtad. Így mindhet engem a sors. Én félnék eldobni. Várjál, még a kamerát se kapcsolódom. Hú, bazd meg, még az is megy. All-in van. Minden pusztul. Hát a hátsó gép magasabbra megy, mint az első, az ki is Ennek billenti rövid a a madzagja. kormányzásból. Hosszabb madzag kéne. Hosszabb? Mhm. Legalább egy 30 méter még. Nem. 30 méterrel hosszabb legalább. Ja, nincs kifeszítve. Á, jó ez. 2 lépés hátra, jó ez mások. Nem esít. Hát nem tudom, hogy legyen. Szerinted? Jó, a 7 Zoli, próbáld ki a motort, hogy működik-e. Próbáld ki a motort, hogy működik-e. Ja, oké. Nem tudom, hogy... Szaladjatok vele! Mi? Szaladjatok vele, és akkor... Na már el. Na? Várjál. Védd
Bence, tudod, hogy mire vállalkoztál? Hogy őszintén. Én az Oli mögé állok, ott biztos. Először gázzal nem kéne majd megfeszíteni, hogy... Gázzal megfeszíteni? Hát a idét, hogy amikor elengedi, akkor már pörögjön. Nem? Ja, hát persze. Na, végre hát beférnek a képben mindeket. Én nem tudom. Úgy biztos lesz szerintem. Ez nagyon rövid a Domi. Mert a... Nem kell ahhoz hosszabb, vigyétek. Ahhoz, hogy összetörni, ahhoz nem kell hozzá. Van víz a nádasban? Nincsen! Ki van száradva? Na, megnézzük a földön? És a Spertin dobod el? Nem. Arra. De már csak az Oli nincs mögötted, csak azért kérdem. Majd húzza az! Földről biztos ne. Eldobott Nem hasailag. ott a Viktor. kapnál kéne, ahol meg akarsz, Viktor. hanem a Erre, csinálban. Zolika, álljál be a gesztő mögé. Fogd meg, vesz föl. Eldobod a gépet. Na, fogjátok! Besegítek! Igen, ti is álljátok ezeket úgy korrigálni. Na, akkor úgy kb. Gerzsó, fussunk együtt. Jó, és amikor támad, hogy Na, az a futás lesz a nehéz dolog. Te is. Jó. Oh. Megint ezt háromnál engedjük el, nem egy. Készülj a szaladásra, te is, Ádám! Egy. Ezt megyünk vele szépen lassan. Max gázra vagy ne? A csumagáz, bazd meg. Jó van. Indulj. 3, 2, 1. Ó, vagy ez! Elég kalandos. Várjál! Hiszen mit a Zolika! Bozd meg! Old már le! Le van! Ez nagyon nagy kaland volt. Ódjál le! Ne ódjál le! Minél magam mondta? Szép vagy, úgy jár. Vissza! Most kicsit odébb! Komoly volt, hogy ódjál már le!